Sziasztok! Ebben a videóban 2 új receptet fogok kipróbálni. Én azt gondolom, hogy nem vagyok azzal egyedül, hogy rengeteg olyan recept van elmentve vagy a telefonomon, vagy receptkönyvekben, amit már nagyon régóta meg szeretnék csinálni, de valahogy mindig elfelejtem, és mindig, vagy hát viszonylag gyakran a megszokott ételekhez, receptekhez nyúlok. És ezért úgy döntöttem, hogy ha minden jól megy, akkor ebből is esetleg lehet egy sorozat, hogy csak új recepteket próbálok. Mert arra gondoltam, hogy akkor egy videóban egy sós és egy édes receptet fogok tesztelni. Amit ma csinálni fogunk, az egy ilyen, hát ahhoz a kelt péksütihez hasonlít, amit amúgy Csehországban, Prágában ettünk egyszer, ilyen kerek kelttészta, ami meg van töltve mákkal, túróval, gyümölcsökkel, majd rakok be ide egy képet, hogy tudjátok, hogy miről beszélek, és ehhez találtam egy hasonló receptet, nem vagyok benne biztos, hogy ez 100%-ban az a recept, de ahhoz hasonlít a legjobban, és ezt szeretném kipróbálni, és ezt túróval és áfonyával fogom majd én tölteni. Természetesen az eredeti recept videót, amit találtam, azt be fogom linkelni nektek, mert igazából a tészta recept az, amit igyekszem pontról pontra követni. A töltelék az, amit én egy kicsit így improvizálok, mert nem szeretném se pudinggal, se csak gyümölccsel megtölteni, ezért gondoltam, hogy egy túrós áfonyás az tökéletes lehet. És a másik recept az meg egy ilyen tepsis paradicsomos, pestós, burrátás gnocchi. Így első ránézésre hasonlít ahhoz, amit szoktam csinálni, ezt a sült fetes paradicsomos tésztát, de itt azt tetszett a legjobban, hogy igazából minden megy a tepsibe, és csak a legvégén kerül hozzá a pesto meg a burrata, és csak össze kell keverni, össze kell sütni, és készen is van, tehát ilyen szempontból viszonylag kevés a mosogatni való, úgyhogy már csak emiatt is tetszett a recept, és hát mi nagyon szeretjük a gnokkis ételeket, úgyhogy gondoltam, akkor ez lehet a másik, amit ma kipróbálunk. Mivel mindegyiket a sütőben kell megsütni, ezért azt fogjuk csinálni, hogy a sütivel fogjuk kezdeni, hisz ott amúgy is a tésztának kelnie kell. És tudjátok jól, hogy nekem ezek a keltészták a mumusaim, mint ahogy sokan írtátok, hogy nektek is, mert egyrészt úgy érzem, hogy egy kicsit, nem tudom, gondolkodok főzés-sütés közben, és nem csak megszokásból csinálok dolgokat, tehát tényleg egy kicsit felfrissít is, még hogyha a végére elfáradok, mert hát azért itt leszek egész délelőtt a konyhában, nagy lelkesedéssel szoktam ezeknek nekiállni, egy tök jó kísérlet, és hát bízom benne, hogy azért annyira lesz jó, hogy meg lehet enni, mint mondtam, már nagyon rég volt az, hogy valamit ki kellett dobni, meg már múltkor is, amikor a gyerekkori kedvenceket csináltam, ott is tök jól sikerült a keltészta, úgyhogy bizakodó vagyok, de mint a legtöbb keltészta, és ez is inkább egy édesebb keltészta természetesen, mindegyiknek más a receptje, és én annyira vágyom egy olyan keltészta receptre, amit nem tudom, legalább 5 féleképpen felhasználhatok, de valahogy úgy érzem, hogy bármelyik recept, amit nézek, mindenkinél egy kicsit mások az arányok, az összetevők hasonlóak, de itt is például nem kell bele tej, csak víz kell bele, különböző mennyiségű liszt, meg vaj, szóval engem ez szokott összezavarni leginkább, hogy miért ennyire különbözőek az arányok egy igazából ugyanolyan keltésztához, mint amit például múltkor is csináltam. Na mindegy, ezért is szeretnék kísérletezni, hogy ezt kitapasztaljam, hogy ez mit számít, hogyha ezek az arányok különböznek. Na, de akkor azt gondolom, hogy elég volt a bevezetőből. Akkor most összeállítom a tésztát, és hát, mint múltkor is, várom azt, hogy azért a duplájára megkeljen, és akkor utána lehet formázni ilyen kis golyókba, és utána is még egy kicsit hagyjuk kelni, és szerintem bízom benne, hogy esetleg addigra meg tudjuk csinálni a sütit, hogy konkrétan ki is sütjük, mielőtt berakom a gnocchikat, és akkor így pont ebédidőre készen lesz a gnocchi is. Na de akkor nincs más hátra, mint hogy ennek nekiálljunk, és összeállítsuk, és hagyjuk, hogy pihenjen.
viszonylag lágyabb tésztát kaptunk, mint amit múltkor csináltam, keltésztát, de ettől függetlenül azért lehetett egy kicsit ilyen gombócabb formába formázni. Ebben fogom hagyni ugyanígy, hogy itt keljen, egy kicsit melegebb helyre rakom, és akkor egy óra, másfél óra múlva ránézünk, hogy hogyan alakul, hogy lehessen kisebb gombócokat csinálni, mert hogyha megcsináltuk azokat a kisebb gombócokat, amit a videó alapján úgy látom, hogy egy ilyen 8-9 darab gombóc lesz belőle, azt is miután így elhelyeztük, hagyni kell legalább egy fél órát még, hogy keljen, és akkor utána lehet így benyomkodni, ahova meg majd megy a töltelék, úgyhogy most megy pihenni. Na, egy kicsit több mint egy órát pihent, és ha nem is a duplájára, de azért kelt valamennyit. Most úgy döntöttem, hogy megformázom a kis golyókat, és akkor, mint mondtam, azokat is hagyom még kelni. Nehéz megítélni, hogy mikor jó a tészta, mert ezekben a rövid videókban, amik Instán meg TikTokon vannak, nem minden lépést mutatnak meg, tehát már csak azt mutatja meg, amikor kiborítja a tésztát, de hogy az mennyi ideig kelt, mi volt az eredeti állapota, azt nem mutatta meg, úgyhogy én bízom benne, most eddigi tapasztalataim alapján, hogy ez így jó lesz, és megcsinálom a kis golyókat, és akkor azok is még pihennek, mert amúgy meg nagyon jó illata, meg állaga van, úgyhogy bizakodom. Kicsit belisztezem itt a felületet, mert azért ez egy lágyabb tészta, és szerintem még fog egy kis lisztet felvenni. És ő amúgy azt csinálja a videóban, hogy nem is egy ilyen nagy gombócot csinál, és akkor azt próbálja elosztogatni, hanem ezt így kicsit kilapítja, és ezt vágja el, és utána csinál gombócot. Ez talán amúgy egy kicsit jobb trükk, hogy viszonylag hasonló méretű gombócokat kapjál a végén. Mindjárt megnézzük, hogy egyszer így, meg így. Igen, és akkor így 9 darab lesz. Ja, szerintem valami ilyesmit csinálok, és akkor utána lemérem, hogy azért biztos, ami biztos, de most nem kell, hogy tökéletesen egyforma legyen. Amúgy tényleg állagra nagyon finom lágy, és olyan kis könnyen kezelhető. Jó. És akkor igen, talán ez a kettő egy picit kisebb, hát nem mérem le. Veszélyesen élünk, úgyhogy most nem fogom lemérni, és lesz, ami lesz, és akkor csinálok ilyen kis golyókat. És amúgy, hogyha nem tudom mennyire látszik talán kamerán, de amúgy látszódnak ilyen kis buborékok, amik a kelésnél keletkeznek, tehát él a tészta, és akkor félreteszem. Amikor kikevertem az edényben, akkor kicsit féltem tényleg, hogy túlságosan lágy lesz, és nem lehet kezelni, de nagyon jó. Talán most itt látszik itt a kis buborék. Már most rögtön át is helyezem a tepsire, hogy onnan már ne kelljen mozgatni, és majd keresek valamilyen kis kerek dolgot, amivel ilyen mélyedést fogok csinálni. Talán bele is férnek mind a tepsibe, és akkor nem kell kétszerre kisütni, meg most az se baj, hogyha egy picit összeérnek, tehát az nem probléma. Amúgy nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én amúgy imádok keltésztával dolgozni, még hogyha nem is mindig úgy sikerül, ahogy kellene, de hogy ez egy olyan jó állag, hogy én ezt, tehát hogy minden nap, ha lehetne, akkor így formáznék golyócskákat, ez kb. Ilyen meditáció, vagy nem tudom, hát hiába gyerekkorunkban is gyurmáztunk. És akkor az utolsó, ide raktam a kis labdákat, és akkor most ezt is lefedem, és amíg bekeverjük a túrós tölteléket, addig ezek itt kelhetnek, és lehet, hogy közben el is indítom a sütőt is, 180 fokra fogom felmelegíteni, alsó-felső sütéssel. Tehát a túrós töltelék az nagyon egyszerű lesz, van itt 250 g túróm, egy tojás, cukor, és a citromnak a felét szerintem azt fogom lereszelni és rakom bele. És itt van még egy túró, ha esetleg, amikor töltögetjük a gombócokat, ha ez nem lenne elég, én abban bízom, hogy elég lesz, hát igyekszem majd kiporciózni, mert
Amúgy sem rakom teljesen tele, hisz a tetejére még kerül áfonya is, úgyhogy szerintem ez így elég lesz. És ezt igazából érzésből csinálom. Most kb. Ehhez a 250 g túróhoz rakok egy, hát nem tudom, 100 g cukrot, tehát nem csinálom túl édesre, inkább ilyen frissebb íze legyen, és ne ilyen nagyon tömény édes. Lehet, hogy rakok bele egy evőkanál tejfölt még, mert az amúgy is van most megbontva. Attól igazából egy picit lesz csak lágyabb a szerkezete. Így sokkal jobb, hogy van benne egy jó pupos evőkanál tejföl. Igen, ez szerintem bőven elég lesz, tehát a másik túrót azt el is rakom. Ide készítettem mindent, itt van már az áfonya is, amit megmostam és szárazra töröltem. Van egy tojás, amit most összekevertem, hogy lekenjük majd a szélét, illetve itt maradt a cukor, mert ő is azt csinálja, hogy a szélét egy kicsit megszórja cukorral, és akkor az is rásül. Na hát most nekem nincsen jobb kis kerek dolgom, de talán ez pont jó méret ehhez, amivel amennyire tudom, benyomom, és egy kicsit így kilapítgatom. Nem tudom, mennyire látszik most, de majd mindjárt mutatok közelebbi felvételt is, és akkor egy kanálkával rakok a túróból, és rakok rá pár szem áfonyát. Hát fantasztikusan néz ki, hogy így is marad-e, az egy másik kérdés, de most ezt végig megcsinálom, és utána mehet is a sütőbe. Itt a végére már jobban rááll a kezemre az, hogy hogyan csináljak mélyedést. Hát bízom benne, hogy nem fog kifolyni a túró. Talán egy van, amit egy kicsit túltöltöttem, de bízom benne, hogy jó lesz. Hát gyönyörűen néznek ki, az 100%, úgyhogy nagyon izgatott vagyok, hogy milyen lesz a végeredmény. Mert hogyha ez így szuper lesz, akkor 100%, hogy fogok csinálni mákos verziót is. De most úgy voltam vele, hogy legyen túrós. Jó, és akkor egy picit megszórom a tetejét cukorral, de csak tehát legalábbis igyekszem csak a tésztára rakni, tehát hogy a túrós részre már ne menjen. Hát szerintem csodálatos. És kb. Egy 25 percet fogom sütni majd. És nincs megállás, mert amíg a sütik a sütőben sülnek, addig összeállítjuk ezt a nyokkis paradicsomos tepsis ételt, és amint azok kijöhettek, akkor ez mehet is be a helyére, és ezt is kb. Amúgy egy ilyen 25 percig fogom sütni, úgyhogy a paradicsomot, a nyokkit, a lilahagymát és egy kis olívaolajat fűszerekkel összekeverek itt, és megvárjuk, hogy a süti elkészüljön. A paradicsomot, mint annál a másik tepsis ételnél is, igazából nem kockázom fel, így ahogy van, ezek ilyen kisebb koktél, datolya méretű paradicsomok, úgyhogy ez itt maradhat. És a nyokkit így, ahogy van, főzés nélkül ide belerakjuk, mert majd hát legalábbis azt feltételezem, hogy a paradicsom leve, az olívaolaj, ezek fogják adni azt, hogy megpuhuljon. Egy fej lilahagymát is felkockáztam, ilyen kisebb darabokra. Locsolok rá, hát nem tudom, 3-4 evőkanál olívaolajat, egy teáskanál só,
Hát egy ilyen negyed teáskanál bors, és akkor még rakunk bele valamilyen zöld fűszert. Nem túl sokat, mert a végén úgyis kerül rá pesto, tehát az is egy zöld fűszer, de egy ilyen fél teáskanál bazsalikom meg oregano szerintem rontani nem ront rajta, és ezt jól összekeverjük. Hát nagyon kíváncsi leszek, mert sütöttem már nyokkit serpenyőben, úgy, hogy nem főztem ki, és csak egy kis vizet használtam ahhoz, hogy megpuhuljon, tehát lehetséges, de azért izgulok, hogy jó legyen. Max, hogyha úgy érzem, hogy nem akar nagyon puhulni, és a paradicsom nem ad neki elég szaftot, nedvességet, akkor egy pici vizet öntök hozzá, de szerintem most egyelőre ez így jó lesz. És akkor, ami nem kell már, azt elpakolom. Amúgy ezt a sima, egyszerű pestót fogom majd a végén rárakni, amikor készen van ez a rész, akkor rakok rá pestót, meg a burátát is így elfelezem, és amikor merem majd ki, akkor keverednek össze a dolgok, vagy hát legalábbis a videóban így mutatta a srác, úgyhogy azt fogjuk követni. Gyors beraktam a paradicsomos nyokkit is a sütőbe, meg azt felvettem 200 fokra közben, de hát ezek csodálatosan néznek ki. Egyáltalán nem folyt ki a túró, amitől esetlegesen féltem. Itt egy-két sütinél az áfonya egy picit kifolyt, de egyáltalán nem probléma, meg egy kicsit összeértek, mint gondoltam, de nem szerettem volna kétszer kisütni, úgyhogy nekem ez így tökéletes, nagyon jól néz ki. Mindenképpen meg kell várni, hogy most ezek kihűljenek, és szerintem ebéd után fogunk ebből majd kóstolni, és addig meg meglátjátok, hogy hogyan is néz ki az ebéd. Elkészült a nyokki is. Néztem közben, hogy puhul-e a nyokki, és nagyon szépen megpuhult, sőt, picit pirult is a külseje, ami szerintem csak jót tesz neki. És akkor amit most csinálni fogok, mielőtt úgy összekeverem, az az, hogy teszek rá egy kis pestót, meg így elhelyezem rajta a burátát, és akkor utána merek ki adagokat magunknak, úgyhogy tálalhatunk. Kicsit már belevágtam itt a tálkájában, és elhelyezem itt. Ugye a burrata az nagyon puha, krémes, ezért is nem kell vele együtt megsütni. És akkor rakok ide egy kis darabot. Hát csak a látvány miatt igazából, ezt úgy rakod rá, hogy szeretnéd, lehet úgy is, hogy már kitálaltál, és akkor elhelyezed, még hogyha nem is a legszebb, de kicsit színesebb lett legalább. Ezt most megkóstolom, és akkor utána ebédelünk is egyet. Próbálok egy kis paradicsomot is szedni, egy kis sajtot, egy kis pestót, meg hát nyokkit. Nagyon jó lett. Annak örülök tényleg, hogy a nyokki ilyen szuperül megpuhult, még akkor is, hogyha nem lett előre kifőzve, sőt, még azt kell, hogy mondjam, hogy így az íze jobban tetszik, vagy az állaga inkább úgy mondom, hogy belül puha, de kívül van egy kis ropogós elem, és hát én azt gondolom, hogy minden, ami ebbe a tepsibe került, az nagyon finom, úgyhogy rossz nem lehet ez az étel. Nagyon elégedett vagyok vele, mert hát tényleg pikpak összedobod, egy egyszerű kis ebéd, úgyhogy most megebédelünk, és akkor utána megkóstoljuk az áfonyás túros sütit is.
Meg is ebédeltünk, és amúgy tényleg nagyon finom lett az ebéd. Még azt mondom, hogy ez egyszerűbb, mint amit szoktam csinálni, az a tésztás nyokkis, és talán egy kicsit komplexebb íze van. Nagyon jó ez a burrata, amikor erre a meleg ételre így rárakod, és egy kicsit elkezd így ráolvadni. Annyit csinálnék talán egy kicsit másképp, hogyha kijött a paradicsomos nyokki a sütőből, akkor a pestót, meg ezt a burratát, miután így elosztogatom, összekeverek mindent. Így is amúgy nagyon finom volt, de persze látvány szempontjából az a szép, hogyha így el vannak osztogatva a dolgok, és szép színes, de ettől függetlenül nagyon finom volt, úgyhogy jól is laktunk vele. Egy kis adag maradt még, hogy vacsira megenni, na de szerintem mindenki ezt várja, hogy vajon ezek a kis túrós kalácsok, süti, ez milyen is lett, úgyhogy nézzük meg, hogy akkor hogyan is sikerült. Nagyon finom, puha a tészta, finom kis ropogós lett itt a cukornak köszönhetően a külseje is. Na de akkor lássuk, hogy milyen lett az íze. Nagyon finom. Nem gondoltam volna, hogy ez ilyen jól fog sikerülni, főleg úgy, hogy nekem ezek általában elsőre nem mindig szoktak összejönni, de ez nagyon jó. Annyira finom, vajas és lágy, ez a kalács tésztának mondanám, talán ahhoz hasonlít a legjobban, egy kicsit a briós állag, de közben meg puhább is, nem is tudom tényleg, és egyáltalán nem kívánom azt, hogy a túros töltelékbe, vagy akár az áfonyát is még jobban cukrozzam meg. Ez így pont jó, hogy egy kicsit egy ilyen frissebb ízt ad neki az áfonya is, meg a túró is. Én nagyon elégedett vagyok, hát ez tényleg nagyon finom lett, úgyhogy nagyon boldog vagyok mindkét étellel, hogy kipróbáltam. És tényleg ezeknek a videóknak az a lényege, hogy titeket is esetleg motiváljalak arra, hogy próbáljatok ki új dolgokat, amennyiben lehetséges, vagy ha vannak elmentett receptek, akkor azok közül valamit csináljatok meg. Nem is feltétlenül ezeket pont, de ezt az áfonyás sütit, ezt mindenképpen ajánlom, hogy ezt a kalács tésztát, ezt csináljátok meg, mert amúgy simán el tudom képzelni, hogy a jövőben csinálok ebből mákos verziót, vagy akár ilyen pudingos almás verziót is, vagy csak simán almás verziót, ahol lefőzöm egy kicsit előre az almát, ilyen fahéjasan, és azzal töltöm meg, tehát tényleg nagyon sokféleképpen lehet megtölteni így ezt a kis kalácsot, úgyhogy nagyon boldog vagyok, de gondolom látszik rajtam, hogy nagyon örülök annak, hogy jól sikerült, úgyhogy ez most még simán belém fér így ebéd után, úgyhogy ezt megeszem. Én meg megköszönöm, hogy itt voltatok, végignéztétek a videót, és hogyha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!